A kunyhóban már mindenki mély álomba merült. Topi gazda azonban úgy álmodik, mintha a dolgok ébren történnének. Mintha sízne a végtelen erdőkön keresztül a távoli templomos faluba, üres zsák a hátán, és egyenesen a parókiára menne. Hát Tóbiáséknál meg mi újság van? Kérdezi a pap, Núr Peri. Hát bizony, nincsen nálunk semmi különösebb, feleli Topi komoran. Csak az a régi nyomorúság. Vagy úgy, mondja a pap. Aztán mi áradban van most Tóbiás? Hát lenne egy dolog, köszörüli a torkát Topi, forgatva kezében elnyűtt prémes sapkáját. El kellett, hogy jöjjek, hogy megtudjam a tiszteletes úrtól, jött-e már olyan segélycsomag Helsinkiből, olyan segélycsomag a szegényeknek. Ekkor a pap összeráncolja a szemöldökét, szigorúan Topi szemébe néz, és így szól. Hát nem megmondtam Tóbiásnak már régen, hogy ha az ember bajban van, akkor a templomba kell jönnie imádkozni, és akkor az Isten megadja mindenkinek, amit kér. Topi szégyenkezve bámul lefelé a szakadozott lábbelijére, amelyből kivillan a lába nagyujja, és ezt mondja. És aztán ez biztosan segíteni fog? Ez biztosan segíteni fog, jelenti ki a pap, ha az ember őszintén hisz. No jó, mondja Topi, és olyan, mintha őszintén hinne, mivel a pap ezt úgy bizonygatta. És lám, abban a pillanatban már megy is a templomba üres zsákkal a hátán. Amikor a meredek templomdombhoz ér, ó, csodák csodája, a templomtornyon szélmalom vitorlái forognak, és csak forognak szédítő sebességgel, a haranglábban egyre csak kong a bronzharang, és magasan, a torony csúcsán, az aranyos kereszten ott ül maga az Atyaisten, és mennydörgő hangon kiáltja. Gyertek ide mindnyájan ti, akiknek üres a zsákotok, és én őrölni akarok nektek ingyen és bérmentve. Topi boldogan áll ámulatában, nem is tud először hinni a szemének, de aztán hirtelen elindul és futni kezd a templommalomhoz, úgy, hogy a haja lobog a levegőben, és az üres zsák ott lóg a nyakában. És megérkezik a templomhoz, és azt lihegi. Én! És akkor az Úristen megragadja a malom vitorláját, és azzal együtt leszökken a földre, és éppen Topi orra elé pattan, és így szól. Boldogok azok, akik hisznek, bár nem tudják, hogy mi adatik nekik. Topiász, Topián polyka rompanen, kösd oda gyorsan a zsákod a kifolyó nyiláshoz. És akkor Topi besiet a templommalomba, megkeresi a tölcsért, amelyen keresztül a lisztnek kell kifolynia, és akkor látja, hogy ez olyan, mint egy felfordított szószék, és odaköti az üres zsákját, és felkurjant. Rajta, hadd folyjon! Az egész templomtorony recsegni, ropogni kezd, és inogni, mintha össze akarna dőlni, és szörnyű süvítés hallatszik a levegőben, mint a Szentlélek suhogása. És a harang egyre erősebben kong, és a zsákba valami nehéz kezd folyni, és Topi meglepődve, szétvetett lábakkal, örvendezve állott, és remegő kézzel tartja a zsákot, tartja szilárdan mindkét marokkal. És nem sokára felkiált a toronyba. Elég lesz, Uramisten, elég lesz! Elveszi a zsák száját, és meg akarja ízlelni ezt az Isten adta gabonát. A zsákból azonban Retrika Eufrazűne ugrik elé. Uramisten, kiált fel Topi elszörnyedve. Réka, mit keresel te a zsákban? Mondd ezt illendőben, feleli Réka gúnyosan felkacagva. Isten ereje forgatja a némbereket is. Topi csak áll tanácstalanul, vakargatja a fületövét, és arra gondol, hogy haragudnia kellene az Úristenre, de ekkor Núr Peri lelkész kiáltja szeliden az oltártól. Kedves barátaim Krisztusban, a házasságot maga az Isten szerezte, tartsátok most közösen a zsákotokat. Így aztán Réka és Topi együtt tartják a kis zsákot, és Isten szele forgatja kint a malmot. Amikor azonban ismét kinyitják a zsákot, Zákeus ugrik ki abból a templom padlójára anyaszült meztelenül, és aztán jön Szilvesztri, és aztán Peáta Parpara Rákeli, és aztán Ítalinta Mária, és végül a kis Pirgi, és mindegyik gyerek visít, és egy korty tejet, egy darab kenyeret kunyerál. Apjuknak, Topinak azonban minden hajaszála az égre mered, mint a mérges kutya szőre, rohan ki a templomajtón, sarkában az egész család, és kiabál. Uramisten, Uramisten, hiszen nem is kaptam kásalisztet.
és még egy-két káromló szót sem tud visszafogni. Amikor azonban visszafordítja a fejét, hogy felnézzen a templomtorony csúcsára, hát ott nem is az Úristen van, hanem egy fekete ember hintázik, aki csapkod a tenyerével, és azt tanácsolja. Vegyél, Topi, abból a nagy nyírkéreg bödönből. Hol van az? Kiáltja vissza Topi. Hát ott, arrafelé. Kiáltja az a fekete ember, és a nyíres felé int, és hahotázik. Topi pedig fut a nyíresbe, és az egész család a sarkában, a szerencsétlen gyerekek teljesen meztelenül, és mind futnak egymás nyomában. De egyszerre csak Topi belezuhan egy nyitott sírgödörbe, és az egész család egy rakásban föléje, és szörnyű sírás-rívás, nyögés keletkezik, és mindnyájan már-már megfulladnak, és Topi ordít. Hozzatok egy kis tűzfényt, hiszen ez üres, teljesen üres. Réka viszont a füle mellett gúnyolódik. Hát nem megmondtam neked, hogy ilyen ez a szegények malma? És az egész család ott fetreng a gödörben, Núrperi lelkész pedig délcegen a sír széléhez masírozik, a lapát hegyével egy kis földet dob rájuk, és felcseng a szép hang, elnyomva Réka veszekedését is, amikor a pap az aranyozott keresztjű könyvből ünnepélyesen olvasni kezdi. Az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Ámen. Topi, hé, Topi, mi a rontás van rajtad? Ne ordíts itt, tán az ördög csapkodja a lábad. Ne rúdosít, hallod-e? Alszol, vagy... A gazdasszony rázogatja férje karját. Egy kis tűzfényt is felszít, és nézi. Topi hason fekszik a padlón, keze ökölbe szorítva, és folyik róla a verejték. Felriad a tűzfényre, gyorsan felül, semmit sem értve borzas hajjal bámul az ajtóra, aztán tenyerét a mellére szorítja, mélyet sóhajt, és oldalára dől folytatni az álmát. De Rékának olyan rossz, nem tud már belekapaszkodni az álomba, megtapogatja a legkisebbet a bölcsőben, megigazítja a rongyokat a többi gyerekeken is, akik ott alszanak szanaszét a padlón. Vajon teljesen egészséges ez a Topi, hogy az éjszaka kellős közepén így nyöszörög és motyorékol? Gondolja Réka, és keserű szánalomérzés suhan át a szívén. Ha véletlenül megtalálna halni, akkor lennénk csak benne igazán a bajban. Az ég szent angyalai oltalmazzanak. De a kásalisztért csak kénytelen lesz majd elmenni, mert Krompli is már csak olyan 5 mérőedény formán van a veremben. És ezeknek a kis rongyosoknak is kell kérni egy kis ruhasegélyt. A gazdasszony hanyat fekszik, a szoknya alját fejére borítva csukjaként csupasz lábbal. A gondolat nagyon érzékeny pontot érintett, a szeméből egy forró könycsepp préselődik ki, amelyet senki sem lát, és amelyet nem ismerne senkinek sem megmutatni. Ilyen rongyokban én is. 9 év alatt még csak egy rongyos szoknya sem, még csak egy vászonink sem. Topi félgyapjú alpakka ruhákat ígért, amikor összekerültünk, a szerencsétlen azonban nem volt képes még egy ócska kiskabátot sem szerezni. Nincs is képem, hogy ilyet kérjek tőle. Rongyokban van már a mennyasszonyi ruha is, csak az istálóba lehet felvenni. Vajon fogok-e kapni még ebben az életben egy új ünneplő szoknyát? Réka megijed a vágyaitól. Ostoba érzések, természetesen meg kell halniuk. Bűnök ezek. Hogyan is van ez szegény, megboldogult édesanyám énekes könyvében? Ennyi, hogy nem fog az agyam, bár a Zsoltár szavai már itt ugrálnak a nyelvem hegyén. Távozz tőlem, sátán! Réka fenyőhasítékot gyújt, kezébe veszi az énekeskönyvet az asztalról, lerázza róla a csótányokat a padlóra, és ahogy ott ül a gyönge fényben, félhangon dúdolni, olvasni kezdi. Távozz tőlem, édes világ, távozz tőlem, gonosz pompa, velük ostoba cicoma. Minden bársony és selyemruha, mint ahogy semmibe vész a szél. Ilyen módon talál lelki vigaszt az éjszaka csöndes kísértései között, és sikerül ismét elaludnia háttal a férjének, aki úgy látszik reggel felé már csöndesebben fekszik, nem kiabál, nem dobálja magát álmában.